teszteitek az élet normális ritmusát veszik fel, nincsen benne semmi különös, semmi extra. Több urán Mester úr nagyon szép szavakkal üdvözölte és köszöntötte már önöket. Volt egy mondat, ami megütötte a fülemet. Azt mondta, hogy a nők, a hölgyek, ember és az angyal között vannak. Eszembe jutott, hogy ma mennem kell Brüsszelbe, mert holnap a pénzügyminiszterek tartanak egy megbeszélést, és ma este már van egy találkozó, és reggel papol valahol, mert kerestem egy dolgot, amit nem találtam, és megkérdeztem a feleségem, hogy hol van. Válaszolt rá, inkább emberi volt a hang, mint angyali. Arra gondoltam, tehát ezért több van a Mester úr is, nyilván a tartományt jelölte csak ki, de azért tudjék el, nagyon is emberi hangon tudunk válaszolni egymásnak, hogyha ugyanúgy előkerül. Tisztelt Hölgyeim, azzal kellene is kezdenem, hogy nagyon nehéz helyzetben vagyok, mert három olyan témát kapcsoltam itt össze, amelyikről külön-külön is lehet konferenciákat tartani. Nők szerepe a vállalkozásokban, a foglalkoztatásban, maga a vállalkozásfejlesztés, mellette még ugye a turizmus és gazdaságfejlesztési ágazat. Ezekről külön-külön órákat lehetne beszélni. Én most rövidebb leszek, ígérem önöknek, és megpróbálom tömören összefoglalni, hogy ezekkel kapcsolatban mit gondolok. Az első talán az, hogy már minden közeleg, itt is egy zárójelet, hogy hagyjassak meg, én egy hagyományos, tradicionális családban nőttemfel, és elborzott a figyelem manapság, hogy vannak családok, akik összevonják a születésnapokat és a névnapokat, és minden egyében egy nap ünnepelnek meg. Azért borzasztó szerintem. Higgyék el, az ünnepeket az ünnepnapon kell megtartani alapvetően. Ha valami viszmajor helyzet van, vagy valami eltérik bennünket ettől, akkor lehet azt egy kicsit arra tenni egy-két nappal, tehát a névnapokat, a születésnapokat mégiscsak akkor ünnepeljük, amikor annak a napja van. Tehát a nőnap tekintetében is igaza van polgármester úrnak, főpolgármester úrnak, hogy hát holnap már egy jeles napot köszöntünk. Talán nem is áll nagyon távol ez a névesték szokásától, amikor már előzetesen megköszöntünk a véletőt. Én is hadd helyezzek az önök szívére egy keleti bölcsnek a mondását, aki azt mondta, hogy a nők mosolya felettett, hogy milyen rövid a tavasz, valóban így van, de azért mégis majd az igazi köszöntéseket kívánom önöknek, hogy holnapi nap éljék át. Én most a komolyabb részéről kívánok beszélni a mai konferenciák témájának, ez pedig az, hogy milyen eredményeket értünk el, hogyan tudtuk az esélyegyenlőséget javítani a munkavilágában, a foglalkoztatásban, a vállalkozásokban, és végül arról is hagyj beszéljek majd néhány mondatban, hogy milyen konkrét célokat tűztünk ki még magunk elé. Hadd kezdjem azzal, hogy talán Magyarországon az alkotmány és a jogrendszer teljesen normálisan szabályozza a férfiak és a nők jogait. Ezek között semmiféle különbség nincs, nem is szabad kötelezni. Gondolj bele abba, hogy igazságszolgáltatás, amikor mondjuk a bíróságára kerülünk, egy bíró nem lehet azt mérlegelni, hogy most egy női vagy férfi ügyfélel a dolga. Magyarországon tehát ezt a jogrendszer szerintem teljesen nehéz. Nehezebb mind már viszont a bírek kérdése, és azt gondolom, hogy a két előadó is erre helyezték kicsit a hangsúlyt, hogy sikerült-e valami eredményt elérni. És azt kellettek mondanom, hogy Magyarországon közszférában lényegében eltűntek a különbségek, hiszen vértáblák vannak, egységes, közszolgálati, közalkalmazotti fizetési rendszerek vannak. Tehát ha valaki jelentkezik egy polgármester hivatalba állással, ott, amikor fölveszik és alkalmazzák, föl sem merülhet az, hogy ő most férfi vagy nő, ez nem egy olyan szempont, amit ott mérlegelni kell, hiszen a végzettség, a munkában eltöltött idő és más egyébként alapján világos, hogy neki mennyi lesz a fizetése. Én azt gondolom, tehát, hogy ezen a területen már kisebb a teendő, amikor a pedagógus vértáblát elfogadtuk, akkor ott világos volt, hogy nem azt mondja, hogy hát a női pedagógus az más vértábla, mint a női pedagógus, teljesen egységes a vértábla. Ahol gondolkodtunk én is, és ahol az Ildikó, a Firos Amorodra is teljesen helyén valók és jogosak, ez a magánszféra, a magánvállalkozások, a piaci szféra világa, amikor bizony még arról beszéltünk, hogy ez nem teljes egészében érvényesül a gazdaságban. Tehát nekünk itt van még további teendőnk, még szeretnék majd erre visszatérni, mert azt gondolom, hogy az elmúlt évben egy kis jelentős eredményeket tudtunk elérni. Bizton állíthatom, hogy a kormány ebben a tekintetben elkötelezett, és semmiféle különbség meglétét nem
nem szeretnél, tehát szeretném ezeket eltüntetni. Viszont van itt még néhány teendő ahhoz, hogy igazából már csak a vérfejlődés legyen a probléma számunkra. Az egyik ilyen, hogyan lehet segíteni a nők munkába állását. De itt azért beszéljük ilyen helyzetekről, család, gyermeknevelés, a gyermek és a család mellett a munkavállalásnak a kérdése. Olyan területek voltak, amelyekben az elmúlt években azért nagyon sokat tettünk, hogy ez jóval könnyebb legyen, mint amilyen a korábbi időszakban volt. Kettő, hogyha családból indulunk ki, akkor ezeknek a családoknak a helyzetét tudjuk javítani oly módon, hogy a hölgyekben, az asszonyokban fölmerülhessen az a lehetőség, hogy ő elhelyezkedjön és a család mellett dolgozni, munkát vállalni tudjon. Itt is van szerintem eredmény. És ehhez tartozik egy harmadik szempont is, amit meg kell említenem, hogy a gyermek elhelyezését segítő intézményeknek, színvonalának, számának a javítása és egy kormányzati feladat volt, és ebben is sikerült eredményt elérni. Tehát ez a három szempont együtt a nők munkával állásának, a család helyzetének, valamint a gyermeknevelő intézmények számának a nevelése volt azt szerintem, ami az Ildikó és a Piroska által elmondott számok mögötti folyamatokat jelenti, ezekben tudott a kormány ebben a segítséget biztosítani. Tehát szerintem egyre közelebb vagyunk ahhoz, hogy a hölgyek számára ne választásként merüljön fel a munka és a család, a karrier vagy az anyaság, hanem ezek akár egymással összehangban lévő, összhangban működő területek lehessen. A vállalkozás vezető hölgyek pedig remélem, hogy érzékelik azt, hogy a jogszabályi módosítások, az eljárásbeli könnyítések és az adózásbeli változások azt segítik, hogy ők könnyebben tudjanak ilyen szerepet vállalni. Az elmúlt években most itt földolom idézők hány alkalommal is foglalkozott maga a kormány is azzal, hogy ezek az intézkedések megtörténjenek. Én azt gondolom, hogy itt is egy számot tudnak számunkra bizonyítékot adni arra, hogy ezek hatással van, tudták a gyorsabb előrejutást, vagy a könnyebb működést elősegítenek. Persze egy külön történet érdemelne a magyarországi vállalkozásoknak a működése. Egy javatos rendszer, mindenféle regisztráció, ha előveszem most az OECD-nek a legutóbbi jelentését, azért ma Magyarország sokkal kedvezőbb helyzetben van, mint 5 évvel, pláne 10 évvel ezelőtt. Ha összevetem, hogy egy vállalkozásnak a bejegyzéséhez mennyi időre van szükség, az nagyságrendekkel kisebb, mint akár csak 5 évvel ezelőtt. De ezen még mindig van javítani való, hiszen a bürokrácia egyre örök szélvaló harc minden kormányzat számára, a csökkentésnek a visszaszorítása nyilván jövőben is ad még egy munkát. Amit viszont mindenképpen hangsúlyoznom kell, közös eredményeket értünk el növekedésben, foglalkoztatásban, adósság csökkentésben, és hát a turizmus ágazatának a fejlesztésében is. A gazdasági növekedésről naponta számolnak be a hírek, látták érzékelik, a foglalkoztatáson már egy részben volt szó, itt is csak azért hadd idézzem fel, hogy közel 12%-ot a munkanélküliség 2010-ben, most pedig 6%-hoz vagyunk közel, tehát megfeleződött ez a szám, és az intézkedések nélkül azért csak részben sikerült volna. Adósságcsökkentésről már nem is kell itt külön beszélni. De hadd kérlek rá a turizmus mindenféle gazdasági ágazatnak a szerepére, amelyben szerintem a nők kulcs szerepet játszanak. Miért is? Hát egyrészt idézem fel a saját családom, de akár más ismerős családoknak is a helyzetét, időt arról, hogy esetleg nyáron szabadságra, nyaralásra, hova menjen a család. Általában döntöttek erről, minden termelés ezt igazolja vissza, a saját egyetlen termelésem is ezt igazolja vissza, de alapvetően a szociológiai felmérések is ezt mutatják, hogy az utolsó szó ebben az ügyben általában a nők döntése, hát nagyon fontos, hogy örök, kedves hölgyeim, desztinációként, tehát érkezési helyként mit választanak ki, belföldre akarnak maradni, külföldre akarnak lenni, tengerpartra, az hegyvidékre, víz mellé vagy nem víz mellé. Tehát én azt gondolom, hogy ebben önöknek döntő szerepe van, ez nagyon fontos a turizmus szempontjából is. Másfelől, és erről már itt előtte volt szó, Ildikó is beszélt erről, a turizmusban azért döntő mértékben a női foglalkoztatás valósul meg, erre is vannak felmérések. A vendéglátóipari szakszervezet becslése szerint 30%-os a női vezetők aránya ebben az ágazatban a turizmusban, tehát itt azt kell nyugodtan mondanom, hogy valóban a gazdasági ágak fölötti jóval magasabb arányt ér a hölgyeknek a száma, és vannak olyan szegmensek is, például az utazás szervezés, ahol ez az arány 45%. Tehát itt az a jó hírem van, hogy egyre inkább női esetét válik a turizmusnak a területe, utazás
10% fölé növekedett, 10,3%, és valóban itt erre többen is utaltak már, ez a rekordév azt jelentette, hogy nőtt az ide látogató és a turizmusban részvevő vendégek száma 10 millió fölé. Ugye ennek durván a fele volt belföldi turista, fele volt külföldi látogató. A szállási bevételek a 14-es rekordévhez képest is 12%-kal növekedtek, 12,6%-kal, és ezek a szállásoknak a bevétele is növekedett. Az ágazat egészére vonatkozó pontos számunk még nincsen meg, de körülbelül 360 milliárd forintnyi bevétele volt az ágazatnak, tehát mindenképpen egy rekord összegről beszélhetünk. Reméljük, hogy ez a turizmus intézmény rendszerének az esetleg is átalakítása után is így lesz, tehát abban reménykedünk, hogy azért nyúlunk hozzá az ágazathoz, hogy ez a bevétel még nőjön és a gazdasági teljesítmény az ágazatban még magasabb legyen. Azt gondolom, hogy fontos volt, hogy az intézkedéseinkkel tudtuk segíteni, hogy a belföldi turizmus növekedjen. A belföldi szállásmény bevételek 14%-kal növekedtek. Székkártya, különböző kedvezmények, a kiterjesztés, hogy a vendéglátás, szálláshely és így tovább mondtam, a belépők felhasználása nagyon fontos volt ennek a kártyának. És alapvetően azt a célt tűztük ki magunk elé, hogy ez változatlan mind legyen, mert a székkártya szeretnénk rögzíteni, és ennek maradni fog, sőt, nagyon bízunk benne, hogy egyre többen fogják majd használni. És így tudok el Budapest szerepéhez, hiszen egy olyan rendezvényen vagyunk, amelyet Budapest fényjelz és Budapest szervez. Budapest szerepe kiemelkedő az ágazatban, minden látható külföldiek döntő többsége Budapesten keresztül ismerkedik meg az országgal. Tehát nekünk a legérdekünk az, hogy Budapest az épüljön, Budapest az turisztikai szempontból is vonzó legyen, vonzó maradjon. Ebben nincs vita a kormány és a főváros között, azonos cél küzdünk ki magunk elé. Külföldi vendégeknek a kétharmada érkezik ide, és a szálláshelyek bevételének a 45%-a is a fővárosban keletkezik, tehát itt kell, hogy még erősödjünk. Én azt gondolom, hogy az ágazat kormány részéről megkapta a figyelmet. Az előző 7 éves uniós forrás felhasználásban 300 milliárd forintot tudtunk turisztikai fejlesztésekre használni. Köztük budapesti közterületeknek a megújítására, a környezetmegújító programokat tudtunk finanszírozni. Összességében egy 30 milliárd forintnyi uniós támogatás érkezett ide 2013-as időszakban. A most folyó 14-es 20-as fejlesztési ciklusban pedig ugye a turisztikai célelőirányzat, amit a szép Európai Uniós Jövőnek a szóval prioritás engedélyre elhelyeztünk, ez 100 milliárd forintot jelent, de év végére a teljes támogatási keretösszeg azért meg fogja haladni majd a 150 milliárd forintot. A kollégáink most azon dolgoznak, hogy a pályázatok kiírása megtörténik, és ezt milyen hamarabb fel tudják használni, a főváros is használni. A fővárosban a Hausmann tervnek a végrehajtása, a ligetprojektnek a kivitelezése, vagy a vizes védi jövőjévi rendezésének a bizonyos elemei már nem csak nemzeti hazai forrásból történnek, hanem uniós forrásból, és ezt mindenképpen a főváros turisztikai vonzerejének a növeléséhez teszünk hozzá. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Hazai vállalkozásokból még hadd mondjak néhány gondolatot zárásként. A gazdasági szabályozók rendszerint meg átalakítottuk, lehetővé tettük azt, hogy kedvezményes adókulcsal tudjanak a kis és középvállalkozásokhoz jönni, uniós forrásokhoz való hozzáférés egyszerűvé vált az elmúlt időszakban. Én azt gondolom, hogy ezt a munkát folytatni kell, és ebben a munkával kiemelt figyelmet fogunk fordítani a női vállalkozások támogatására és a nők elhelyezkedési esélyének a javítására is. A GINO, tehát a gazdaságfejlesztési operatív program egyes kerete tartalmazza azt az összeget, amit erre a célra fordítunk. Reméljük, hogy a KKV versenyképességi javító programok minél több olyan vállalkozást érnek el, ahol a versenyképességi javítás a nők foglalkoztatásával együtt valósul majd meg. Ildikó és Piroska is szólt már a foglalkoztatás kedvező adatairól. Valóban az elmúlt években Magyarország tudta a legjobb növekedési arányt felmutatni a nők foglalkoztatásában, és külön öröm számomra, hogy a foglalkoztatásnak a bővülése a fizetési különbségek csökkenésével is járt együtt. Tehát jól esik kimondani, hogy a visegrádi országok között Magyarországon a legkisebb a különbség a férfiak és a nők fizetése között, de ez csak azt húzza,
talán itt még van mit tennünk, hiszen az a cél, hogy ez a különbség, ez minden tekintetben eltűnjön majd a jövőben. Ildikó erről beszélt, én azt bízom, hogy a most előkészítés alatt lévő különböző jogszabálymódosítások majd ezt fogják segíteni. És az is elhangzott már itt, hogy ez a női foglalkoztatásnak a gyorsulása valóban itt 7,4% volt, és ez a 28 uniós tagállam között 2010 és 2015-ben a legmagasabb növekedési arányt érte el. Kedves hölgyeim, tisztelt elnökasszony, köszönöm szépen a lehetőséget. Én abban bízom, hogy ez a mai kis konferencia is azt a figyelmet sugározza ezekre a területekre, amelyeknek ezek minden az érdekében kell, hogy járjon. Én kívánom a turizmus, illetve a gazdasági élet más területeket.